Kedves nézőink! Kedves nézőink, kedves közönségünk, köztudott dolog, hogy minden évszaknak megvan a maga csemegéje, hát a tavasznak a retek, a nyárnak a dinnye, az ősznek a szőlő, és a télnek a sültök. Hát nyilván Szilágyi György rabja lehet ennek a kifejezetten téli ínyenségnek, hiszen nem írt volna róla különben egy egész ódát. Na, zenét, tökről lévén szó, Mericske Zoltán komponált hozzá, mégpedig tök életeset. Itt a sütök, tessék, tessék, csak ezt vegyék, csak ezt vegyék! Ezt a kis dalt az utcákon, illatozó sültök hegye, hatására sütöttem ki. Ha nem így van, sültök legyen! Szép is lenne egyszer gömbölyűen köztük élni, és a flaszter vándorait tökevésre ösztökélni. Hisz az élet voltaképpen olyan édes, mint a sültök, noha nehéz súlya alól, a sírig nem mentesültök. A világ is komplett sültök, ég is sültök, föld is sültök, forog, mint egy egybesült tök, s hogyha megáll, egybesültök. Van kinek a feje sültök, agya sültök, lelke sültök, s amint erről értesültök, érte már nem lelkesültök, de a tököt szeressétek, olyan ez a sültök élet, hogy az áldott vitaminok többsége a sültök élet. Srácok, ha az iskolában uzsonnátok felesültök, nem kell félni attól, hogy a telelésbe belesültök. Amikor meg pingpongozni készülődtök, ütőtökkel, tömjétek be telekasszal, vendőtöket sütőtökkel. Az anya, ki gyermekének jó nagy karétököt leszel, elmondhatja, fiacskám, ha töktől tökéletes leszel. Alkonyatkor vacsora, vagy pitymallatkor finom füstök, munka ebéd, munka nélkül sültök, persze csak is fristök. Raktálása szintén sültök, lehetőleg minél többtök párologjon a tányéron, mit a vendég elé löktök, szerettök ezt minden áron, érte, ha kell, menj a körre, hogyha testen nem jutsz tökhöz, anyatoblot, fuss tökörre! Aki téged tökkel ütött, üssed vissza teljtökkel. Mert ha ő is tökkel ütött, elvált a tökkesztőtökkel. Tök szalomba, én tök filkó, kicsi túl sok tököt csendem, de cseppet sem véletlen, hogy tökre és nem makra mentem. Tessék!